strongos soundpackemmel, hogy megérkezett egy autó. A kis csaló, geci, de jó, most beküld. Jó. Jaj, nekem. Most írom, most nyitom rád egy PT csektékenet. Reportot nyisd rám, kérlek. Írom is. Ó, jaj, de lősz. Félek az életemet. Ki kell lőjem mind az összes egészet. Tart, nyomjad. Itt tudlak majd szedni titeket? Tessék? Nem bár, itt tudok szedni, mert Wobbucket nem tudom, hogy nem. Nem lehet. A gecibe. Mindjárt hozok egy Danoninót, addig bazd meg. Még ezek befut. Szoszi, most meghívott, ki kell küldem, hogy bejöhetnek, vagy mi? A kapucsengőt még nem nyomták. Jaj, Bratyesz, ne lőj, nem azért vagyunk itt. Meg akarjuk beszélni. Anyura. Túszunk van. Ja, túlszunk van, Bratyesz. Hát és rablás. Tényleg amúgy. Hol Nem áll? menjünk ki ennyire, Bratyesz, mert itt ezek ilyen Ja, falatrágósok. falrágók. De tényleg. Ezek úgy szokták mostanában. Jaj, de vagány vagy, lövöd a falat. Menő, lője, ez majdnem általán. Hát ezért mondom, gyere beljebb. Megegyszik, ezek falat rágnak. 24/7. Fut be. Tiéd, Ólim? Na, az a baj, tartanak még hárman, geci. Az a baj, igen, fusson be végig, irány. Ja, Csak akkor ne állj jók fel, ne vagyunk. állj fel, ne állj fel, csak ne állj fel. Baj van, én át. Egyik az, de figyelj, még vannak. Félek, ezt Bácsi olyan kibaszom. mellém, hogy nigga. Erre Bragyesz legújra fejbe rész. 0. Várj, Az laza hit mondjuk. Kibaszva. Jó, Ja, Hát csak